Hol van az a világ, ahol a kecskét a kéményhez kötve legeltették? Valaha Budafokon nagyon gyakran bosszantották ezzel a bányalakók, akik valójában barlanglakók voltak, ugyanis a promontor részben levő kőbányák helyén alakultak ki ezek a barlanglakások. De most nem Budafokon vagyunk, hanem a Bükkalján, ahol a Tarna völgyétől majdnem egészen Miskolcig legalább tucatnyi településen vannak még régi és új, főleg régi barlanglakások. Noszvaj. A noszvaji farkasködülőben a pincelakások szintén nagyon régóta léteznek, de a pinceszerek mellett itt később sikerült nekik egy egészen különleges és új funkciót is találni. Mivel a lakóházakhoz itt is az itteni tufakövet használták, a kibányázás után üregek keletkeztek, és ezeket az üregeket tovább mélyítve váltak lakhatóvá, a gyakran több helységes, néha még többszintes terek is. A Pocemnek nevezett falu részen 1997-től ezt fejlesztette tovább alkotóteleppé az itt létrejött farkaskői alkotótelep, ahol rendszeresek a kortárs képzőművészeti, zenei és tájépítészeti események, és a barlanglakások soha nem látott irányba is tovább nőnek, tovább fejlődnek. Pocem, mert ez a hely neve, szlovákul azt jelenti, hogy föld alatti, tehát podzemje, és a itt lakók, a barlanglakók, a barlanglakások lakói a 20. század második felében fokozatosan elhagyták, és fokozatosan jöttek utána a művészek, akik teljesen új funkciót és kiterjedést is adtak ennek a helynek. Az itt tevékenykedő alkotók alapanyaga a vulkáni hamuba, riolit tufába faragott lakótér és annak tágabb környezete. A művészek elsőként betemetett udvarokat tártak fel, utakat, ösvényeket kötöttek össze, majd belső tereket faragtak ki, és így jött létre az alkotótelep lakótere és helye. A kőkertek gondozása, a szobrászati és építészeti elgondolások kibontása átalakította a tájat, amit az alkotótelep résztvevői évről évre az egyéni és közösségi munkákhoz használnak. A talaj felső rétegét itt tufakő képezi, ami könnyen vágható és jól faragható, természetes állapotában pedig jó vízzáró és hőszigetelő, kiválóan alkalmas volt lakhatásra. A továbbhasznosításból egészen különleges terek jöttek létre, például ez a kupora-szerű tér, ahol van egy kiárat, tehát látszik a külszín, és látszik az, hogy milyen vastag itt fölöttünk a tufaréteg. Ez a helyiség az ülőfülkékkel, nevezhetném zeneteremnek is, de az nagyzolás lenne, valójában egy akusztikai terem, mert hogyha ketten egymással szemben ülve beszélünk, akkor a beszédünknek az alacsony frekvenciája tulajdonképpen gerjed és visszhangzik. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Így zúg a mélyebb tartomány. A falu szélénél egy kis ösvényen lehet följönni a cserépfalui barlanglakásokhoz. A 20. század elején itt is a szegény emberek vájták maguknak ezeket a kis szükséglakásokat az itteni tufabánya falába. És mivel nagyon sokan kivándoroltak, a Kis-Amerika nevet kapta, ez egy gújnév volt, amit a tehetősebbek, állítólag a protestáns kivándorlók ragasztottak a falu szegényeire, hogy nekik csak ez jutott, ez a Kis-Amerika. A neten található képek ne tévesszenek meg senkit, mert azóta a természet ezért jelentősen visszavette a magáét, és a barlanglakás sorból több be is omlott. Egerszalók. A Sáfrány utca összefüggő barlanglakásai a helyi önkormányzat tulajdonában vannak. A helytörténeti gyűjtemény részei, mint népi mesterségeket bemutató kézműves műhelyek, borbemutató termek. Szalókon a 19. század közepén 33 lakott barlanglakást számoltak össze, de némelyiket még a 60-as években is lakták, illetve még ma is használják, például nyári konyhának vagy pincének. A barlanglakásokat lakásként elhagyták, de aztán turisztikai különlegességként újraélettek, ez például az egerszalóki faluházhoz tartozik. K.
Kács határában még több mint 100 éve az Icsi grófoké volt az a barlangkodály, ahol 3000 juhot tartottak és 5 juhász dolgozott az állatokkal. De van itt remete lak is. Egy másik faluban, Cserépvár alján, a tájház és turista szállás már bezárt, de ott is működött egy ilyen az ottani barlanglakásban. Ez már itt Szomolya, ahol a falu határában lévő bányából egy igen keresett építőanyagot, riolittufa, illetve dácittufa anyagot bányáztak, és ezeknek a helyén jött létre itt is számos természetesen pince és barlanglakás, sőt a falu északi részén még egy óriási marha istálló is van, amit egy barlangból alakítottak át. 1862-ben a faluban 82 barlanglakást írtak össze, itt volt a legtöbb, tehát Szomolyán. A két világháború között már 172 barlanglakásban laktak, méghozzá 820-an, és még 1971-re is 39 ilyen barlangház maradt, ebből 27 lakottan. Itt sem volt ritka az emeletes konstrukció, de a lőzbe vált egykori barlanglakások száma mára az állandó omlásoktól, karbantartás nélkül alaposan megfogyatkozott. Támogass minket a Patreonon! Torma Tamás vagyok, és ez itt az Egy Hely. Ezt a videósorozatot 2 éve kezdtük el az Építész Fórummal közösen, és azóta több százezren néztétek meg. Helyek, épületek, terek, mindegyik videóban egy különleges helyszínre megyünk. Ahhoz, hogy folytathassuk ezt a sorozatot, a támogatásotokat szeretnénk kérni. Támogass bennünket a Patreonon, és tuti, hogy akkor folytathatjuk.